ki annyira, mert úgy nem látszik jól szerintem. Így jó. Még egy kicsit meríts bele. Na, ez most. És elkezdem a finom hangolóval állítani. Akkor még ilyen izébb lesz. És elkezdem felfelé nyomni a frekit, ugye a feszültséget várjál. De ez a feszültség még, ja, hát ez nem tervező. Feszültséget félrenyomod. Felrobban. Ezt nagyon így ja, egyébként így... próbálhatod a feszültséget nyomod följebb az alapharmonikusnál, mert akkor elvileg jobban fog rezegni.